Összesen 353.452 forintot költöttem 2024. januárjában. Havi megtakarításom 178.220 forint, bevételeim 34%-a. A legtöbbet albérletre, bevásárlásra és az otthonomra költöttem. Hello! Ezen a csatornán a havi kiadásaimat, megtakarításaimat és befektetéseimet mutatom be hónapról hónapra. A csatorna első célja 1 millió forint megtakarított vagyon felhalmozása. Lássuk a januári számokat. 2024. januárjában a legtöbbet albérletre költöttem, 90 000 forintot. Tekintve, hogy ketten élünk a háztartásban, ez az összeg a teljes albérlet felét teszi ki. A lakhatáshoz kapcsolódó teljes rezsiköltség 45.550 forint volt, amelynek a rámeső fele 22.775 forint. Ebben benne van a gáz, a villany, a víz és a közös költség. Élelmiszerre 52.866 forintot költöttem. Ide sorolom az Aldis, Lidl-ös, Spáros bevásárlásokat, amiket szintén felezünk a háztartásban. Általában 2-3 naponta kisebb adagokban vásárolunk. A bevásárlástól külön kategóriába számítom a higiéniás termékeket, mint a tusfürdő, sampon, fogkrém és egyéb háztartási tisztítószerek. Ebben a kategóriában 13.127 forintot költöttem. Tömegközlekedésre 9.500 forintot költöttem, ami a havi BKK bérletet foglalja magában. Ebben a hónapban rendeltem 4 darab pólót, ezek együttes ára 27.225 forint volt. Egészségre 20.413 forintot költöttem el, voltam 2 alkalommal masszázson, illetve kiváltottam egy gyógyszert. Az eddig felsorolt kategóriák jelentik számomra a létminimumot. A következő költségek pedig a jólétet határozzák meg. Ide sorolom az előfizetéseket, autóhoz kapcsolódó kiadásokat, egyéb szabadidős programok és fogyasztások költségeit. Előfizetésre csupán 399 forintot költöttem, ami az Apple tárhely előfizetésem. Pénzügyi kiadások alatt banki és egyéb pénzügyi szolgáltatások költségeit értem. Az én esetemben a banki költség nulla, viszont van értékpapírszámlám 2 broker cégnél is. Ezek januári költsége 2360 forint volt. Az autó esetében a költségek rámeső része 15.889 forint volt. Ez a lakhatáshoz és a bevásárláshoz hasonlóan szintén a teljes költség fele. Ebben benne van a tankolás, a parkolás és egy szervizköltség is. Nem használjuk gyakran az autót, inkább csak a hétvégén. Szabadidős programokhoz 6005 forint került könyvelésre. Voltam 1 alkalommal moziban és 1 alkalommal koncerten. Étteremben és kávézóban összesen 13.670 forintot költöttem el. Januárban kifejezetten próbáltam előtérbe helyezni az otthoni főzést az étteremben étkezéssel szemben. Összesen 2 alkalommal voltam étteremben és 3 alkalommal kávézóban. Alkoholra csupán 4791 forintot költöttem. Ennek oka, hogy a télen inkább otthon találkozunk a barátokkal, nem pedig a bárokban, emiatt az iszogatás kiadása is megcsappant. Az utolsó 6 kategóriát a luxusba sorolom. Otthon. Ide tartoznak a bútor, a háztartási gépek és a különböző dekorelemek beruházásai. Tekintve, hogy ketten élünk a közös háztartásban, a költségek nagy részét itt is felezzük. Januárban ebben a kategóriában 46.768 forintot költöttem el. Különböző apró ajándékokra 15.753 forint, adakozásra pedig 1000 forint ment el januárban. Voltam egy rövid egynapos kiruccanáson is, ahol a fogyasztást a nyaralás kategóriájába könyveltem el. Ez 7276 forint volt. Illetve autópályamatricát is vásároltunk, aminek a rámeső része 3515 forint volt. Egyéb kiadások közé rakom az egyszeri alkalommal előforduló tételeket. Most januárban csak 120 forintot könyveltem el, ami a diákhitelem késedelmi kamata volt. Így összesen 353.452 forintot költöttem el 2024. januárjában. A havi megtakarításom 178.220 forint volt. Ez a kiadásokkal együtt nézve a bevételeim harmada, pontosabban a 34%-os megtakarítási rátának felel meg. És ha bár nyitottam értékpapírszámlát, ebben a hónapban sajnos nem került sor befektetésre. Minden megtakarított pénzem maradt forintban a hónap végén. Így a projekt teljes pénzügyi vagyona 178.220 magyar forint január végén. Végezetül néhány elemzés. A januári hónap 3 legnagyobb kiadás kategóriája a lakhatás 90 000 forint, az élelmiszerbevásárlás 52.866 forint
és az otthon 46.768 forint, amely kategóriák a teljes kiadásom több mint feléért feleltek. Hosszú távon hüvelykúj szabályként a bevételeim legalább felét félre szeretném tenni. Ettől januárban 16% ponttal maradtam el a 34%-os megtakarítással. A csatorna első pénzügyi célja 1 millió forint felhalmozásában került definiálásra. Ennek a 18%-a teljesült az első hónapban. Várakozásom szerint az első cél nagyjából további 3-4 hónapon belül teljesíthető lesz. Februárban megpróbálom jobban megközelíteni az 50%-os megtakarítási rátát, illetve igyekszem befektetést is eszközölni. Nekem ezek voltak a számaim 2024. januárjában. És neked mennyi?